Bostonnak nagyon sajátos, egyedi a hangulata, tényleg olyan hely, ahová mi bármikor örömmel visszatérünk nézelődni. A karakteressége is nagyon tetszik, de hát ugye az Egyesült Államok egyik legrégebbi, legszebb városa. Úgyhogy térjünk is most vissza Bostonba, mert van ott még bőven látnivaló. Az első bostoni videónkban láthattátok az óratornyot, amely sokáig a város legmagasabb épülete volt, és azt a történelmi épületet, amelynél a függetlenségi háborút megelőző lövöldözés történt, az erkélyéről olvasták fel először a függetlenségi nyilatkozatot. És Boston a tengeri ételek, főleg a kagylókrém városa. Úgyhogy finom helyi ételeket kóstoltunk az ikonikus, majdnem 200 éves vásárcsarnokban. A legjobban persze a gyönyörű épületekért voltunk oda. A vöröstéglás viktoriánus stílusú lakóházakból mutattunk nektek a legtöbbet, az angol telepesek által felhúzott régi épületekből, amelyek igazán karakteressé, érdekessé teszik a várost. Nem véletlenül mondják rá, hogy a legeurópaibb hangulatú. Sokszor mondtuk is rá, hogy olyan, mintha nem egy amerikai városban, hanem egy angliai városban sétálnánk. És ilyen érzésünk volt abban a parkban is, amelyet egyébként a legszebbnek tartanak a világon. Boston sok mindenben az első. Ez a hely például azért is különleges, mert az Egyesült Államok első közparkja. Metróhálózatot is itt építettek először, és hogyha már ennyire régi ez a város, akkor persze nem hagyhattuk ki a legmisztikusabb helyeit. A legrégebbi temetőkben, az első angol telepesek sírköveinél korhőruhás idegen vezetőktől hallgattunk kísértett históriákat. Boston persze nagyon híres az egyetemeiről is, több mint 60 található a környéken. Ezek közül kettőt is mutattunk nektek, a Harvardot és a Yale Egyetemet. Betértünk a város híres, freskókkal díszített közkönyvtárába is, ahol 23 millió kötet közül lehet válogatni. Majd elhagytuk a Massachusetts indiánok egykori lakhelyét, és vidéken kirándultunk. Almát szedtünk az egyik legrégebbi amerikai farmon, amely 372 éve megszakítás nélkül működik. Innen folytatjuk, úgyhogy gyertek ezúttal is velünk, fedezzük fel együtt a várost. Ahová elsőként érkezünk, az Boston legbájosabb, legrégebbi negyede. Úgy hívják ezt a környéket, hogy Beacon Hill. És itt keressük majd meg a híres Mack utcát, ami a város legtöbbet fényképezett helye. Minden bostoni képeslapról visszaköszön. Az egyik legszebb utcának tartják az Egyesült Államokban. Ezen a környéken nagyon sok ilyen kis üzlet lesz, mint ez a papírárus, meg a cukrászda. Ez azért van, mert korábban itt éltek a kézművesek. Sok épületen még kint is vannak a régi cégérek. Ez a csizmás például egy családi bőrdíszműves vállalkozásé. Nekem egyébként nagyon tetszik, hogy a modern butikok idomulnak ehhez az ódon hangulathoz. Itt van például a Blackstones, ez egy olyan hely, amit a turistáknak nagyon ajánlanak. Kis konyha felszerelési, lakberendezési szaküzlet. Ajándékokat, kulcstartókat, gyertyákat, képkeretet, kerámiákat árulnak. Sokan tényleg csak nézelődni térnek be ide a hírneve miatt. Nagyon felkapott hely, pedig teljesen átlagos dolgokat árulnak. A konzervnyitótól, a vágódeszkán át, a késekig mindent. A sütéshez, főzéshez különféle holmikat, étkészleteket, helyes színes bögréket, meg teafőzőkészleteket. Annyira szerencsénk van ezzel a gyönyörű napos idővel. Hello, bostoni cica! Ő is napozik. Tényleg tökéletes az idő egy őszi sétához. Most már egyébként jönnek majd a szűk macskaköves, gázlámpákkal szegélyezett utcák. Ami állandó és az egész városra jellemző, azok ezek a régi vöröstéglás épületek. Bármerre járunk, tényleg mindenhonnan ezek köszönnek vissza. A szép díszes ablakmegoldások, erkélykorlátok. Ezt az ablakmegoldást egyébként angolul bay window-nak hívják, ami nem más, mint egy zárt erkély, egy kiugró ablakfülke. Persze, hogy ez is angol. Van az ívesebb formájú több ablakos, azt hívják bow window-nak. De amúgy nagyon hasonlóak. Szerintem ezek teszik igazán karakteressé a házakat. A modern minimalista építészetről nem tudnék ilyen lelkesedéssel beszélni. Én annyira örülnék neki, hogyha megmaradnánk az ilyen régi stílusoknál. Nagyon szerettem ezeket az angol stílusú feljárókat, ajtókat.
Érdekes, nem, hogy mindenhol ezt a vörös téglát használták, ebből építették a járdákat, meg a házakat is. Pedig úgy tudom, hogy sokáig nem helyben készültek, hanem hajóval hozták be Angliából. Mutatós, meg olcsó, tartós, úgyhogy valószínűleg ezért használták. Látjátok, hogy itt már egy picit lankás a táj. Jeladó dombnak hívják ezt a kerületet, és 400 évvel ezelőtt tényleg felállítottak itt egy magas fából készült jeladót. Azzal akarták figyelmeztetni az itt élőket a járványokra, a veszélyekre. Nézzétek meg, annyira híres a makuca, hogy itt várakoznak előtte a turisták. Mindenki ugye olyan képet szeretne készíteni, amin nincsenek járókelők, úgyhogy a tömeg az itt türelmesen várakozik. És tényleg egyenként lehet bemenni a közbe fotózkodni. Mindenki szépen türelmesen kivárja a sorát. Egy meredek, keskeny utca, a világ 50 legszebb utcája között van, a 33. a listán. Jön a mi pillanatunk. Páran ugyan elindultak fentről lefelé, de azért így is tudunk nagyon szép képeket csinálni, hangulatos fotókat. Ilyen, hogyha jól emlékszem, a régi budapesti házaknál is van. Havat, sarat lehet vele leszedni a cipőről, csizmáról, mielőtt belépünk a tiszta házba. A gyerekek közben megtalálták a legizgibb dolgot a makkucában. Miri küldözgeti rögtön a fotókat a barátnőinek Boston nevezetességeiről, most a patkányról. Én viszont ezektől az ajtóktól ájulok el, meg a falra felfutó borostyántól. A burkolat is különleges, van valami története, és itt az angolos kiugró ablakfülke. Tényleg nagyon szuper hely, úgyhogy kár lett volna kihagyni. A modern bevásárlóközpontok mellett legalább itt megmaradtak a klasszikus üzletek. Még működnek a nagymúltú cukrászdák, kávézók, galériák. És tényleg olyan nyugi van, hogy már szinte kisvárosias a hangulat. Ezek a színes bejárati ajtók is teljesen olyanok, mint amilyeneket Angliában, Londonban látni. Jól kombinálva a szép növényzettel, tényleg nagyon tudják a színeket variálni. Kontrasztos és elegáns, nem? És a Mack utca után itt van a Gesztenye utca is. Az üzletek előtt kint vannak már a tökök, lehet hazavinni, faragni. Nagyon jó lenne belülről is látni egy ilyen sorházat, hogy mennyire otthonos, hogyan rendezik be. Gondolom, sok dolgot nem változtathatnak meg felújításkor, mert ugye ezek műemléképületek. Amúgy ez a negyed filmekből, tévésorozatokból is ismerős lehet nektek. Például a Thomas Crown-ből. Ilyen termés van a fán. És most már olyan meleg van, hogy egy szál pulóverben. Ahogy közeledünk Halloweenhez, kirakják a lakók az őszi dekorációkat, ajtódíszeket, a ház előtti kis kert. De most még annyira üdezöld minden, tényleg nyáriasan meleg van. Az előző részben említettem nektek, hogy nagyon nehéz parkolóhelyet találni, a bostoniak is inkább bicikliznek, tömegközlekednek. Eddig egyetlen tömegközlekedési eszközre sem volt szükségünk, csak a reptértől jöttünk be taxival. Gyalog tényleg viszonylag könnyen bejárhatóak a nevezetességekkel teli részek, a bostoniak is inkább gyalogolnak, és rengetegen futnak is. 15%-uk állítólag gyalog jár a munkahelyére, ami ugye az amerikaiakra nem annyira jellemző. Érdekes nekem ez a parkolási megoldás, hogy az úttól egy picit bentebb van a kijelölt hely. Gondolom, hogy a biciklisáv miatt az van kihagyva. Ez pedig itt már a Newbury Street, a világ egyik legdrágább utcája. Híres bevásárló utca, rengeteg butikkal, kávézóval, étteremmel. Nagyon stílusos és elegáns. Csendes luxus márka, Brunello Cucinelli. Brutál jó minőség, marha drága, de tényleg ez a jó minőség. Csak egy póló 6000 dollár, de hát ez a finom elegancia. A másik ilyen nagyon elegáns üzlet a Loro Diana. Episzkopális templom, egy picit elfáradtunk, úgyhogy lehet, hogy itt megpihenünk. A Gucci típusú feliratos dolgok az új gazdagoké. Ahol a régi pénz van, ott a visszafogott elegancia a menő. Tiffany Design bent. Ide szerintem be tudunk menni. Ennek a templomnak a belső terét, tehát a Tiffany cég díszítette a saját látásmódja szerint.
a csillároktól az ablakokon át a korlátokig mindent Tiffany szentélyé alakítottak. Csak az ólomüveg ablakokból 42 darab van. Úgyhogy ez a templom Boston egyik rejtett gyöngyszeme. A New Yorki Tiffany céget senkinek nem kell bemutatni, több mint 180 éve készít luxus termékeket, főleg ékszereket. Audrey Hepburn álomluxus kivitelben, vagyis reggeli Tiffany-nál. $4 volt, amit adományozni kellett fejenként, és ilyennel még nem is találkoztunk, hogy megnézték a végén, hogy tényleg fejenként adtuk-e, vagy csak egy családi összeget fizettünk egyben. A New Balance az itt született Bostonban. Úgyhogy megnézzük a márkát akkor a születési helyén. Nagyon jó anyagok és színek. Hát nekünk erre nem nagyon van szükségünk. Innovatív technológia. Most érkezünk abba az utcába, ahol a Boston Marathon szokott lenni. Egy kis spontán piac, lehet turkálni. Mellette lehet venni friss gyümölcsöket. És tetszik ez az ötlet is, itt lehet hintázni. Van egy kis zöld terület. Ez pedig már az olasz negyed, ahová érkezünk. Itt rengeteg olasz étterem van, cukrászda. Az úti könyvek szerint van egy-kettő étterem, amit muszáj kipróbálni. A legjobb pizzák, tészták, fagylaltok és persze cannellonik itt kaphatóak. És ha valami felkapott, akkor ekkora sor van. Ennyit kell várakozni. Ez a kis Itália, a North End. Itt telepedtek le az olasz bevándorlók, úgyhogy isteni olasz ételeket lehet kóstolni. Rengeteg hangulatos olasz étterem van. Sétálunk Boston utcáin, és persze magyarokkal találkozunk, Bettivel meg Danival. Sziasztok! Hello. És nagyon szeretnek itt élni. Hány éve éltek itt? 1891, ez a római katolikus templom, és onnan jön a zene, a harangjáték. Déli harangszó egységesen nincs az Egyesült Államokban, van, ahol csupán különleges alkalmakkor szólaltatják meg, vagy csak vasárnaponként. Ez az egyik leghíresebb olasz cukrászda. Nézzétek meg, mekkora a sor. De Dani és Betty nagyon sok éttermet ajánlott nekünk, amit ők már jól ismernek, úgyhogy tudjuk, hogy hová menjünk ebédelni. De ahogy Dani is mondta nekünk, Boston nem egy olcsó város. Úgy számoljatok, hogy egy ebéd vagy vacsora négy főre $200 körül van. A minimum borra való 30% volt, és ezeket az információkat ugye a turistáknak szánom, viszont ők is megerősítették nekünk azt, hogy tényleg minden nevezetesség gyalogtávolságra. Itt általában gyalogolnak az emberek, nincs értelme autót használni. És kiegészítésként még annyit mondtak nekünk, hogy ilyenkor azért még sok turista van. Novembertől van a nyugisabb időszak. Olyan helyet is ajánlottak nekünk, ahol kenyeret vehetünk. Ott van hátul a pékség, ott készülnek a finomságok. És ha már itt járunk, akkor persze a fagyit sem hagyjuk ki. Miri pumpkin spice-osat, vagyis tököset kér, ha már ősz, Mati pedig sima vaníliásat. Innen az üzletből is milyen jó a hangulat, a kilátás. Ott fent is ülnek. Ez is egy olyan negyede Bostonnak, amit ajánlunk nektek. Itt készülnek a friss tészták. $750 millió lehet nyerni a lottón. A legfontosabb látnivalót még nem mutattuk nektek, a szabadság ösvényt.
csak követni kell a téglával kirakott vonalat, és ez az útvonal a város leghíresebb látványosságait köti össze, ha jól emlékszem, 16-ot, az amerikai szabadságharc fontos állomásait. És már nem először halljuk helyiektől, hogy mostanában már nem olyan nagy telek vannak itt. Állítólag tavaly havazás sem volt. Ezt tetszik, hogy a legforgalmasabb helyeken is rengeteg zöld terület van, park. Most már a bostoni tea délután helyszíne felé tartunk, ami ugye az előzménye volt a függetlenségi háború kitörésének. Rengeteg vízitaxi, hajótúra van, és persze múzeum is, ahol újra játsszák nekünk a bostoni tea délután eseményeit. Meg lehet nézni a USS Constitution hajót is, hadihajót. Hogyha jól értem, innen Salembe is mennek hajók, ami ugye a szálemi boszorkányüldözésről híres, északra van Bostontól. A vizitúrákat érdemes a naplementés időszakra időzíteni. És ez milyen aranyos kis dokk a kacsáknak. Amit most beszélünk, hogy egyáltalán nem egy unalmas város. Akármerre megyünk, akármelyik pontjára, találunk valamit, amit szeretnénk megnézni. Persze, nem? Persze. Unalmas, ahol mi lakunk. Itt van a gyors vonat, a Sela, szerintem a neve a Sela. Aki visz New York, és New York, Washington DC. Szóval meg van csatlakozva a város. De nincs is messze New York. Nem, amúgy is igen, Connecticut, itt másfél óra. Szóval unalmas, biztos, hogy nem unalmas. Aquarium, kikötő. A repülőteri van, itt szemben van, ne szólj lesz a legény. Tényleg ott száll egy gép. Persze, szóval annyira jó meg van kommunikál a szeges itt, hogy nem. És rengeteg történelmi nevezetesség van, tehát igazából egy ilyen... Igen, mert most tettem fagyit, hogy 2-3 nap az szinte kevés is, hogy felfedezni mindent, vagy megnézni mindent. Szóval nagyon-nagyon ajánljuk nektek, mert nekünk tetszik, nagyon jó hely. Tényleg. Épp itt a hajó mögött van az akvárium. Ezzel a hajóval megyünk megnézni a naplementét és a várost a vízről. Mindjárt mutatom, hogy mennyibe kerül a családi belépő a hajóra. Vagy egy másikra, mert nagyon elkezdtek loholni másfelé. Végül akkor egy kétéltű járműre esett a választás, ami az utcák után a vízről is megmutatja a várost. Ez az úgynevezett kacsatúra. Egy négytagú családnak 180 dollárba kerül. Az utolsó járatot sikerül elcsípni. Itt van az akváriumnak az épülete. És akkor megnézzük, ami még kimaradt eddig. Azokat a nevezetességeket. Egyébként lehet innen menni Bálnalesre is. As we travel around the city of Boston, people outside, they see us coming and they will start quacking at us. It's what they do in the city of Boston. Now, as we travel around, we're going to quack back at them, but we're going to do it as a team. And today, I am your team leader. So when I say these words, we can do it, you reply quack, quack. Does everybody understand? Yeah. Got it. You all get it? Yeah. All right, good. So, we're gonna do a practice quacking right now. Let's see what you guys got. A lot of pride reference. We can do it! Okay, that was awful. We can do it! Still terrible. I'm gonna take a break. Time out from Dunkin' Donuts. Nagyon vicces az idegenvezetőnk, csapatot kovácsol belőlünk. Miközben vicceskedik, innen felülről nagyon jó rálátni a városra, az utcákra. A Golden Retrieverét ide szokta kihozni ebbe a parkba, mert itt póráz nélkül futkározhat. Régen itt víz volt az utcák helyén. A Károly folyót részben lecsapolták, feltöltötték, erre épült a város egy része. Rengeteg ismert ember élt, vagy él jelenleg is Bostonban. Kennedy elnöktől Benjamin Franklinen át, Steven Tylerig. Martin Luther King is itt tanult, és ebben a parkban gyakran szónokolt. Van is neki egy szobra, az a bronz, ami mellett elsuhantunk. Roli mindig felkiált, amikor Golden Retriever-t lát. A
Amúgy ez egy sörkert volt. This is a Trillium beer garden. They have this is the land that was settled by the Puritans in the 1600s. Now when they came over here, they were looking for their religious freedom. Mesél nekünk az angol telepesekről is, meg arról, hogy milyen egyetemek, múzeumok mellett megyünk el. De viccesen mutogatja a Dunkin' Donutsokat, meg a bútorboltokat is. Mert itt még az is történelmi épületben van. Look inside. You're never gonna get any duct tape in there. That's restoration hardware. That's fancy. Aki nyáron jön, az hattyúhajózhat a tavon, a legrégebbi parkban. If you look at this house right here, look at the front of the building. It goes on. És akkor Beacon Hill, ahol a videó elején jártunk, a gazdag helyiek palotáival. Sok épület egyetlen családé. Több millió dolláros ingatlanok. Kennedy elnök múzeuma előtt a tévéstábbal. 23 karátos aranyból van a kupolája. És akkor most már csobbanunk a vízbe, úgyhogy innentől zenével élvezhetitek a naplementében a város káprázatos hangulatát. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground, let you know that I'm always around, 'cause I know we can make it. Yes, we can make it. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Innen folytatjuk. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!